által a múlt év könyvének nyilvánított Sziveri kötetről, továbbá az idei Sinkódíjról, amelyről stúdióvendégeinkkel, Ladány Istvánnal és Bozsik Péterrel beszélgetünk. A másik díjazottat, Beszédes Istvánt is meghívtuk, sajnos gépkocsi vezetőnkkel elkerülték egymást, így legközelebb mutatjuk majd be. Riportot készítettünk a belgrádi Bitev Színház felavatásáról, a Szabadkai Életjel irodalmi élőújságról, az Újvidéki Színháztól megvált Soltis Lajos színművészről, és összefoglaljuk a filmvilág eseményeit. Nemigen láttunk még ennyire megdöbbentő, művelődési vonatkozású felvételeket, mint az ugolás tagjai adtak az örményországi földrengés károsultak javára. Most pedig stúdió vendégeinké a szó. Nemrégiben ítélték oda az idei Sinkó Ervin díjat. A bíráló bizottság egyik tagja, Ladány István. Volt-e elég sok jelölt ahhoz, hogy megnehezítse a bíráló bizottság munkáját? Hát van egy közhelyes mondat az ilyen bizottságok jelentéséről, hogy nehéz dolga volt a bizottságnak. Ez a közhelyes frázis most úgy érzem, hogy valóban fedi a tényállást. Igyekeztünk minden irodalommal foglalkozó fiatalt számításba venni, úgyhogy pontos számot nem tudok mondani, de 10-en fölül volt a jelöltek száma, és utána kizárásos alapon szűkítettük a névsort. Ennél a kettőnél alacsonyabbra nem tudtuk szűkíteni. Milyen mércék határoztak itt? Nem köthettük magunkat csak kötetekhez, lévén szó fiatal alkotókról, tehát nem volt kizárólagos követelmény, hogy megjelent kötetet vegyünk figyelembe. Folyóiratokban megjelent közlések, és számításba vettük a irodalmi életben kifejtett aktivitást is. Az újságban már megjelent, hogy az idei Sinkó Ervin díjat Beszédes István és a stúdiókban levő Bozsik Péter kapta. Hallhatnánk a megindoklást? Azért, először arról szeretnék szólni, hogy miért nem tudtunk dönteni a két jelölt között. Nagyon különböző a költői világuk, és úgy éreztük, hogy erről a két különböző világról döntenünk kell, akkor nem esztétikai mércék fognak dönteni, hanem az egyik költői világot részesítjük előnybe a másikkal szemben. Ettől féltünk. Bozsik egy céltudatos, elkötelezett költészetet művel, még Beszédes árnyaltságra törekszik, intellektualizál. Bozsik lényegre koncentráló, a legfontosabb dolgokat keresi. Beszédes számára pedig minden fontos, mindenre próbál figyelni. Ha egy költői módon fogalmaznám, akkor Bozsik beássa magát egy költői hadállásba, Beszédes viszont sétál. Tehát két különböző költői alapállás, különböző értékrendszerek, és ezeket nem akartuk egymáshoz viszonyítani. Rábíztuk az olvasókra, hogy döntsék el maguk, melyiket olvassák szívesebben. Mind a kettőre igyekeztünk ezzel fölhívni a figyelmet. Bozsik Péternek még nincs külön saját kötete, a Teleírt világ című antológiában jelentek meg versei, ha jól tudom. Igen. Kérlek, mondj néhány szót magadról nézőinknek. Bozsik Péternek hívnak. A magyar tanszék abszolvense vagyok, és Fidelinkával dolgozom Szabadkán. Ez egy malomipari munkaszervezet. Toldi Éva a Teleírt világ utószavában azt írja rólad, hogy állandóan perben állsz a világgal. Igaz ez? Inkább úgy fogalmaznék, hogy a világ áll velem perben. Én inkább csak védekezek ez a pör ellen.
Beszélhetünk-e a fiatal íróköltők valamiféle nemzedékéről, csoportosulásáról, a te nemzedékedről? Hát mi nemzedékké nem lettünk, vagy lehettünk. Nekünk is volt egy csoportosulásunk, a HB nevű irodalmi csoport, de aztán ez automatikusan szétbomlott. Most nem térnék ki arra, hogy most milyen okokból bomlott fel ez a csoport. Kezdetben szükségét éreztük annak, hogy megfelelő publikációs lehetőségek hiány, odafigyelés hiány talán egymás munkáit bíráljuk-e. Hogy szabad így fogalmazom. Hol volt lehetőséged eddig publikálásra? Többé-kevésbé minden jugoszláviai magyar folyóiratban, heti labban, napi labban. Némelyikben többször, némelyikben kevesebbször. Milyen verset hoztál magaddal? Hoztam egy sok verset. Az egyik az ehhez kapcsolódik, ez a műsorhoz. Mármint ugyanis Szigeri Jánosnak ajánlottam. A másik pedig Adi emlékének. Kérlek, olvasd el. Koma, mi lesz? Lesz-e valami egyáltalán velünk? Szigeri Jánosnak társul a bajban. Kiírthatatlanok vagyunk akár a tarack. Barokkos fejünkre nem nyomnak barackot, hozzászorítják a hideg fémcsövet, és elveszik tőlünk a pertlit, az övet. Hadd ne mondjam, mindez mit jelent. Múltunk nincs, rabolják tőlünk a jelent. Életveszélyes lett az versek írása, mint az pálinkáknak nagybani ivása. Fejünk szorítja századnyi abroncs, a vessénk, a májunk félig már roncs, 30 és 21 néhány évesen testünk fele, írtad is, az ördögé teljesen. Lelkem egészét én nem adom neki, gondolom ezt van jogom félteni. Megölöm magam teremtette mítoszomat, bennem a gyors vonat csak egy halált tolat. Nem is akárkiét, pont a sajátomat. Pertlim s övem után elveszik sajtomat, miben feszelgek majd, mint ama kukac. Az ideg és a szesz, látom, gyomrot lukasz. És míg te a halállal komáztál, rég lehetett, hogy eláztál, én addig csak azért is ittam, míg teljesen ki nem finktam, mint viccben a kínai hullák, hull rád a vád, hull rám. Mások vagyunk, valamiben bízók, nem laposorú kopasz maffiózók. Lázadó költők pózában írja a kéz, hogy megdermed bennem a józanész. Mert pózból félünk, s ellene pózból lázadunk. Vigyázban a napon pózból száradunk. Vajon a volt gyomrod pózból vibrált, nyakadon a kötél pózból iringált? Az életem tőlem pózból válik? Istenem, csak el ne kapjon a pánik. Én véletlenül lettem költő, de nem leszek öröklött felöltő, mit mindenki magához szab, magának tárol, meghatároztál, mint Flaubert Maupassant, barátom. Még nem iszákos vagyok, csak egy áldozat. A hasonszűrűek közül egy változat, sebzett szárnyú, bolond, fehér holló. Feje fölött csattog ében olló. De kiírtatatlanok verseink, akár a tarack. Hull majd másra vád, mint kő vagy barack. Költők hideg fejéhez szorítanak még fémcsövet, s veszik el még tőlük a pertlit, az övet. Ajánlás. Láthatod, Szigeri, egy komám, elköltöm utolsó vacsorám, s betérek egy alkalmi megfeszítésre. Szívják ki végre vérem. Szívják ki végleg. Ez egyik. Másiknak a címe. Szonett kedves szabadságelvtárshoz. Adi emlékének. Mint halálgyárak füstje gomolyog a szürke levegő. Forró már a századvég üstje, s az emelvényen ott lebeg ő, az ezredvégi börtönisten. Fantom alakja a kurrá, némaság, más formája nincsen, s mint kiket kimosott az ár, visz magával mindent, e kész pokol. Te utad nincs egész. Üget újra a Hitler bajszú kor, s hiába leszek lehel vagy hunor, szónok, orvos vagy bármilyen tudor, nincs esélyem, elvisz a vész. Köszönöm szépen. Mi pedig most folytassuk
színházzal, mégpedig egy múlt heti színház avatásról készült képekkel.